Jó napot kívánunk, üdvözöljük Önöket ismét itt a 8 óra 8-ban. Számtalan nőnek keseríti meg a napjait a hónap egy bizonyos periódusában a menstruáció, illetve az ezzel járó mindenféle görcsölés, meg talán a hangulati labilitás is, és ebből adódóan aztán nyilván a környezetének is nehéz ez az időszak. Hogy hogyan segíthetünk a természet patikájával, ebben Csehi Pogány Frida ad tippeket. Jó reggelt, Frida, gyógynövény szakértőként. Persze most is hoztál így ránézésre egy halomfüvecskét, valami, nem tudom, lenyírtuk a kertben, de mi az, amit alapvetően, hogyha így dédanyáink bölcsességét elővesszük, akkor erre az időszakra ajánlanál? Igen, 3 füvet hoztam, az egyik a cicka, a másik a palástfű és az erdei málnalevél. Ez a 3 olyan alapgyógynövény van, ami kifejezetten a nőknek a teája, és nagyon sokat tud segíteni mindenféle menstruációs gondokba. Például a málnalevél és a palástfű az kifejezetten a méhnek a falát tonizálja, erősíti. Hát ezt a terhesség bizonyos szakaszában szokták is ajánlani így szülésre felkészítésként. Mit csinál pontosan? Megerősíti a méhfalat, például a palástfű segíti a beágyazódást, csökkenti a kockázatát a vetélésnek, tehát hogy egy ilyen tonizáló hatása van mind a kettőnek, illetve a málnalevél az pedig az izmokat segít ellazítani, és megkönnyíti a szülést. De hogyha az izmokat ellazítja, akkor kevésbé görcsölünk a menstruációs periódusban. Így van, mindegyiknek görcsoldó hatása is van, tehát hogy mindegyiket lehet használni. Kifejezetten a palástfű és a cicka az, amelyiket, hogyha valakinek fájdalmas menstruációja van, ezt össze lehet keverni, és akkor ezt fogyasztani. De nem mindegy a gyógynövényeknél, hogy milyen az arány. Te mit ajánlanál? Mondjuk egy csésze teát szeretnék elkészíteni, és egy kanál a mérőeszközöm. Akkor fele-felébe a cickát, de olyat is lehet csinálni, hogy a 2 zacskó teát összekeverjük, és akkor abból készítünk. Mert az egy ilyen... És akkor az mindig készen áll. Egyféle, így van, mindig készen áll, nem kell kutyolgatni. Milyen hosszan kell áztatni ezeket? Ezeket 3-4 percig kell csak áztatni, és naponta 2 csészével érdemes belőle fogyasztani. Na most mikor? Tehát már előkészítésként, mert azt mondtad, hogy tonizálja a méh izomzatát, tehát ha közeledik a menstruáció időpontja, akkor érdemes már előtte elkezdeni pár nappal? Igen, egy pár nappal előtte, de hogy ezeket be kell építeni a mindennapokban. Reggel megiszok egy csészét, este megiszok belőle egy csészét. Na de minden nap, tehát azért nem sok ez, nem kell ott feltétlenül az izmokat ilyen szempontból mozgatni, nem? Nem, ezeket kúrákat érdemes belőle csinálni. Tehát, hogy nem hosszú távon, illetve úgy hosszú távon, hogy egy ilyen ritmusa legyen ezeknek a teáknak a fogyasztásának. A málnalevelet azt például az első harmadban, tehát a várandóság első harmadában és az utolsó 4 hétben érdemes fogyasztani, illetve a szülés után segíti, de mondom... De a menstruáció szempontjából? Menstruáció szempontjából a menstruáció előtti 1-1,5 hétben érdemes elkezdeni inni. Illetve illóolajakkal még nagyon sokat lehet segíteni, tehát külsőleg, hogyha valakinek mondjuk nincs lehetősége, vagy nincsen otthon teája, külső borogatásokat, olajosat lehet készíteni, muskotázsájából, levendulából. A muskotázsájának is egy olyan hatása van, ami egy ilyen görcsoldó, azt a szülésnél is használják, fájdalomcsillapító hatású. Átszűrődik ennyire sok rétegen, tehát van, egyáltalán a bőrünkön, a sok rétegén, a zsírrétegen. Egy melegvizes palackot érdemes oda tenni, tehát eleve a melegnek is van egy ilyen lazító hatása, de az illóolajakkal, az, hogyha benne van ez a levendula, nyugtató hatású, görcsoldó hatású, a gyömbérnek van még egy fájdalomcsillapító hatása, amit szintén lehet vagy a deréktájékon, kinek hol fáj jobban, vagy pedig az alhasi tájékon használni. Most régen azért voltak úriasszonyok, akiknek lehetőségük volt végig feküdni ezt a fájdalmas időszakot, nyilván a mai életünkkel ez nem hozható össze, de egyébként te kifejezetten az aktív, mozgós, sportolós időszakot ajánlod ellenszernek, vagy tényleg, ahogy a természet diktálja, kicsit lassuljunk le, és akkor a teákkal kúráljuk magunkat? A tapasztalat azt mutatja, hogy aki sportol és aktív sportot végez, annak általában könnyebb a menstruáció, jobb a vérkeringése, a vér nem olyan sűrű, tehát könnyebben nem lesz ez a görcsös állapot, de létezik konkrétan egy Aviva nevezetű torna, ami segíthet ezeknek a fájdalmas időszakoknak így a csökkentésében. És hát itt vannak a jó kis teák. És a gyógyteák. Nagyon szépen köszönjük, Frida, és akkor most nézzünk körbe a sztárvilágban, a Reflektorban már is hozzuk a friss híreket.